Utat kérünk, azonnal a 4-es folyosón. Azt a kurva. Látom, a DeWalt Cordless van nálad. A szögbelövő DeWalt 410. Ja, az a gáz, hogy kurva rövid ideig bírja az elem. 1 hétig elrakom, nem használom, minden baja lesz, nem lehet megbízni Igaz, benne. a Cordlessek ilyenek. Ajánlhatok viszont ellenerő kompenzációs gépet. A Hilti DX 460 MX vagy a Simpson PTP. Ez a 2 a Cadillac. Mellettük minden más, csak másodosztály, hogy úgy mondjam. Építkezéshez kell, vagy csak házi barkácsolás? Csinálok én mindent. Állandó munka? Múlt hónapban is volt vagy 5 megbízásunk. Ilyen rendszerességnél az ellenerő kompenzációsok nagyon hamar megtérülnek. Ellen mi a fasz? Ellenerő. Mint a puskáknál? Úgy. A DX 460 teljesen automatikus, 27-es kaliber. Fa, beton, acél, nem ismer akadályt, és a kategóriájában a Simpsonnál és a P3500-nál is jobb a visszarúgása. Azt érted, mi a visszarúgás? Hogy ne basszon vissza, tamkövetni. Helyes. 27-es kaliber. Az nem sok, de szögekhez ez a megfelelő. Ennél nagyobbtól már csak az ellenerőt növeli. Bazd meg. Már egy kisfaszom 22-es kerekítettem megmurdál a pofa, ha közelről beadok neki. Aztán annyit sem mondta, hogy jó napot kívánok. A vastagabbak meg csak picsába széjjeltozták a csontot nekem. Takarítson a nehézség, nem igaz? Na, ezt tett választom. Jó lesz, papus. Mibe fáj? 669 plusz áfa. Nem, a kasszánál kell fizetni. Intézze már el nekem, legyen drága. A visszajárót tartsa meg. De ez $800. Hát aztán megszolgáltam, mint a geci manó. Na, tegye már el. Megvan? Jó, hogy... Ilyet szól a csóka, ez a szögbelövésből a Cadillac banyek. Lexus-t akart mondani, csak nincs képbe. Jobb az akku benne? A faszt érdekel. Ez apukám 27-es kaliber, ellenkompációs, full autó, és olyat tud, hogy nem basz vissza, és betonba is jó. Kegyetlen a cucc. Még komoly, ezzel nem csak odaszögezni lehet, ezzel meg is lehet ölni a geciket. Mit röhög, szakadjál meg, most tanultam. Tanuljál te is, mondom.